Kirezgettem a deszkának a helyét. Mindjárt szépen nekiállok kiporszívózni. Valamikor ezeket a léceket érdekes módon az egyik az 25 mm vastag, a másik 10. Ilyen homokágyba ültették bele. Csak hát tönkrement. Ezért a sík az itt olyan, mint a Balaton viharba, de nem baj. Ezt már megszoktuk. Az a lényeg, hogy ne legyenek ilyen bokatörő nyílások a padlón. Kiporszívózom, aztán lehet betenni a lécet. Kivágtam a rossz részt, illetve már a deszkát is. Feljelöltem, hogy hol kell még elvágni. Elvileg az első darab az mehet is be a helyére, kíváncsi vagyok, hogy fog sikerülni. Bekerült a kis deszka, egészen jó lesz. Jöhet egy kis ragasztó, szépen helyére menjen, aztán reméljük egy pár évet kiszolgál. Ez megvan, jöhet az, illetve jöhet ott az. Szépen ezeket is kijavítom. Na, elkészült a mű. Most már tökéletesen bent van a helyén. Kicsit meg is lett igazgatva, hogy jó legyen. Úgyhogy végre nem törjük ki a bokánkat. Újfent egy kis újrahasznosítás. Ebből a két lapból csinálni kell megint egy polcot. Kell a hely a tűzőkapcsoknak, savaroknak, dobozos áruknak. Oda fölé fog kerülni, hasonló lesz, mint az. Annyi különbséggel, hogy itt most tesztelni fogjuk a marógépet is, hogy működik, illetve az elszívó gépet is. Hogy miként látja el a feladatát. Nem sokáig a részletekkel. Kicsit sikerült itt belelendülni a munkába, úgyhogy előrehaladást sikerült elérni. Alakulak, és végül is dupla polc lesz. Szépen alakul. És próbáltam minél bonyolultabban megcsinálni, hogy teszteljem, hogy a gép hogy dolgozik, illetve az elszívó hogy dolgozik. Egészen jól dolgozik a gépezet. Így sikerült úgy megcsinálni, hogy ez a szekrénylap, illetve bútorlap, ez ide pontosan belepasszol. Úgyhogy minden jól megy, akkor nem sokára készen van. Egy kicsit több időt vett igénybe, mint amire számítottam. Kezd összeállni szépen lassan. Mehet föl a falra, megkapta az alsó és plusz polcát. Úgyhogy most már lehet összerakni, illetve felrakni. És nagyjából pont el is fogyott a ilyen méretű faanyag, úgyhogy most már meg fogja találni valahol ott a helyét a másik mellett. Elkészült a mű, megtalálta a kis méltó kis helyét, úgyhogy az lesz majd, hogy oda alulra fognak jönni a kisebb kapcsok, illetve a kézi kapcsok, oda fölülre pedig jönnek majd a nagy kapcsok, a nagy mennyiségű kárpitos kapocs. Reméljük jó szolgáltat fog tenni.